egy állatorvosi rendelő. Többek között foglalkozik házi kedvenceink védőoltásával, vakcinázásával. A védőoltásokat ajánlott elkezdeni már kisállatoknál 6-tól 8 hetes korban, amit meg kell, hogy előzzön egy általános klinikai vizsgálat, egy féregtelenítés, és hogyha mindent rendben találunk, akkor egy hét múlva következhet az első vakcina. Ezek kombinált vakcinák szoktak lenni. Kutyák részére elsősorban parvovirózis, szopornyica, májnyúladás és leptospirózis ellen, amit körülbelül 3 hét múlva meg kell ismételni. Még ez sem biztos, hogy mindig nyújt megfelelő védettséget, ez az immunrendszer állapotától függ, néha szükséges egy harmadik vakcinát is adni. Majd pedig 6 hónapos korban következhet a csippezés, illetve a veszettség elleni védőoltás. Ugye a védőoltás és a csippezéssel jár nyilván egy dokumentáció is, amivel a tulajdonosok tudnak utazni, ugye ki tudják vinni kedvencüket az országból. Házi kedvenceinket csipezni kell, illetve vakcinázni kell veszettség ellen. Ennek van egy központi rendszere, központi nyilvántartási rendszer, amiben nyilván minden csiphez tartozik egy szám, mely alapján a tulajdonosok regisztrálva vannak, illetve a kutyák is, és így, hogyha ne adj Isten elveszik a kutya, illetve hogyha eladásra kerül sor, akkor ezt ott a központi nyilvántartóban meg lehet nézni, át lehet írni, és így biztonságban vannak házi kedvenceink. Védőoltások léteznek a macsák számára is. Az első vakcinát megelőzően kell féregteleníteni a kis cicát, utána egy hét múlva indulhat a vakcinázási program. Itt 3 betegség ellen tudunk védeni, illetve védekezni vakcinázással, ez pedig a panleukopénia, a herpeszvírus és a kalicivírus, amely a macskák részére egyaránt nagyon veszélyes és súlyos problémákat tud előidézni, illetve némely esetekben halált is okoz. Tehát a védőoltásokat 3 hetente kell körülbelül ismételni, ugyanígy 2, illetve 3 védőoltást szoktak beadni, amelyeket évi rendszerességgel meg kell ismételni, ugyanúgy ezekkel a fertőző betegségekkel szemben, mint a veszettség elleni védőoltást, amit szintén évente ismételünk.